után, advent után, mikor a csendnek vége lesz, az égi fény jelzi, megérkezett. Piros szívek arany húrján, majd felkacag a hozsánna, dicséret és ódolat. Az én szívem is megérinti az öröm, és hirdetem mindenkinek, hogy íme jön, advent után, mikor a csendnek vége lesz, s az égi fény jelzi, megérkezett. Ó, szent nagy ég, te békességnek éjjele, a boldogság és üdvesség szent fényjele, akkor viszál, véketlenség kudarcba fúr, és hatalmas mágia fényként a hit kigyúr, s a szeretet úr lesz a nagyvilág felett, s jó akarat simítja meg a szíveket, advent után, mikor a csendnek vége lesz, s az égi fény jelzi, megérkezett. Advent alatt, ti földön élő emberek, kongassátok az elhallgatott szíveket, legyen csengés bongás a föld terén át, úgy várjátok az örök Isten szent fiát, mert jön, mert nem sokára itt leszem, az ég fénylő csillagképben megjelen. Advent után, mikor a csendnek vége lesz, s az égi fény jelzi, megérkezett. Karácsony jön, hatalmas és titokzatos, kigyulladnak szívek, tüzek és csillagok. Megtalálják Jézus Krisztust az emberek, s a békesség zászlója leng a föld felett. Béke, öröm, szeretet és jó akarat. Játsszák el a karácsonyi himnuszokat, s velük zengi a boldog föld az éneket. Urunk, szabadítónk megérkezett. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. A mi Urunk Jézus Krisztus kegyelme, az Atya Isten szeretete és a Szentlélek egyesítő ereje legyen mindnyájatokkal. Kedves testvéreim, szeretettel köszöntelek benneteket. Advent első vasárnapját ünnepli Anyaszent Egyházunk. Új egyházi évet kezdtünk, hálatelt szívvel és bűnbánattal a szívünkben. Szentmisénk elején a 24. Zsoltár szavaival hívnak bennünket az egyház közös Isten dicséretünkre, amikor ezt az imádságot adja hajkunkra. Lelkem hozzád emelem, Uram, én Istenem, benned bízom, ne valljak szégyent. Ne újjongjon ellenség fölöttem, hiszen aki benned bízik, meg nem szégyenül. Külön szeretettel köszöntöm azokat a testvéreket, akik a televízió segítségével, a televízió közvetítésének segítségével kapcsolódnak be ma közös imádságunkba, ebbe a szentmisébe, közös áldozat bemutatásba, és kérem, hogy egy szívvel, lélekkel tudjunk együtt imádkozni, Istenhez vinni fohászainkat, kéréseinket és hálaadásunkat. Szentmisénk elején vizsgáljuk meg lelkiismeretünket, és bánjuk meg bűneinket, hogy méltóképpen ünnepelhessük az Úr szent titkait. Gyónom a mindenható Istennek, és nektek testvéreim, hogy sokszor és sokat vétkeztem, gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Én vétkem, én igen nagy vétkem. Kérem ezért a boldogságos, mindenkor szemlőtelen Szűz Máriát, az összes angyalokat és szenteket, és titeket testvéreim, hogy imádkozzatok érettem Urunkhoz, Istenünkhöz. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Amen. Christus, kegyelmezz!
mindenható örök Isten, önt híveit szívébe szent elhatározás, hogy jó tettekkel siessünk a közelgő Krisztus elé. Ő pedig egykor jobbjára állítson minket országában, és mindnyájan együtt örvendjünk a boldog örökké valóságban. Aki veled él és uralkodik a Szentlélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Jeremiás proféta könyvéből. Íme, jönnek majd napok, mondja az Úr, amikor teljesítem a jót, amelyet Izrael házának és Júda házának megígértem. Azokban a napokban és abban az időben igaz sarjat támasztok Dávidnak, aki jogot és igazságot teremt az országban. Azokban a napokban megszabadul Júda, és biztonságban él Jeruzsálem. És a várost így hívják majd. Az Úr, ami igazságunk. Ez az Isten ígéje. Istennek legyen hála! Hozzád emelem a lelkem, én Uram Istenem. Hozzád emelem a lelkem, utaidat, Uram, mutasd meg nékem, ösvényeidre taníts meg engem, taníts és vezess igazságod szerint, mert te vagy üdvözítő Istenem. Hozzád emelem a lelkem, én Uram Istenem. Az Úr igazságos és jóságos, ezért a bűnösöknek is utat mutat. Az alázatost a jóban vezérli, a szelídet útjára tanítja. Hozzád emelem a lelkem, én Uram Istenem. Az Úr minden útja irgalom és hűség azoknak, akik szövetségét és törvényét megtartják. Isten barátságát élvezik, akik őt féli, szövetségét feltárja néki. Hozzád emelek a lelkem, én Uram Istenem. Szentlecke Szent Pál apostolnak a tesszaloniki hívekhez írt első leveléből. Testvéreim, gyarapítson és gazdagítson titeket az Úr a szeretetben egymás és mindenki iránt, mint ahogy mi is szeretünk titeket. Tegye álhatatossá szíveteket, hogy fedhetetlen szentségben állhassatok Istenünk és Atyánk elé. Amikor a mi Urunk Jézus majd eljön, összes szentjének kíséretében. Továbbá kérünk és intünk titeket, testvérek, Urunkban Jézusban, megtanultátok tőlünk, hogyan kell Istennek tetsző életet élnetek. Éljetek is hát így, s haladjatok egyre előbbre, hiszen tudjátok, milyen utasításokat adtunk nektek, Urunk, Jézus által. Ez az Istennek ígéje. Istennek legyen hála! Alleluja! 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 És üdvösségedet add meg nékünk. Alleluja, alleluja, alleluja.
legyen veletek. Evangélium Szent Lukács könyvéből. Jézus ezeket mondta tanítványainak a világ végéről. Jelek lesznek a napban, a holdban és a csillagokban, a földön pedig kétségbe esett retteg is támad a népek között, a tenger zúgása és a hullámok háborgása miatt. Az emberek megdermednek a rémülettől, miközben várják, hogy mi történik a világgal. A mindenség összetartó erői megrendülnek. Akkor majd meglátják az ember fiát, amint eljön a felhőben, nagy hatalommal és dicsőséggel. Amikor mindez beteljesedik, nézzetek fel és emeljétek föl fejeteket, mert elérkezett megváltástok. Vigyázzatok, hogy el ne nehezedjék szívetek tobzódásban, részegeskedésben és az evilági gondokban, így majd nem ér készületlenül benneteket az a nap. Mint a csapda, úgy csap le mindazokra, akik a földön laknak. Virrasszatok hát és imádkozzatok szüntelenül, hogy megmeneküljetek attól, ami majd bekövetkezik, és megállhassatok az emberfia színe előtt. Ezek az evangélium igéi. Krisztusban szeretett ünneplő testvéreim! A szentmisének a bevezetőjében említettem, és hát nem kell különösebben említeni ezt, hiszen az adventi koszorú, amely itt van az oltárunkon, jelzi azt, hogy új egyházi évet kezdtünk. Meggyújtottuk ezen az adventi koszorún az első gyertyát, amelynek a fénye, tehát ez a fény jelzi számunkra Krisztus világosságát, amely bevilágított ezt a világot, Krisztus világosságát, amely fényességet hozott a mi életünkbe is, és Krisztus világosságát, amelyet be kellett fogadnunk, és be kell fogadnunk, és sugároznunk kell embertársaink felé. Az adventi időszak a karácsonyi ünnepet előkészítő bűnbánati időszak, ami alkalmat ad a lelkiismeretvizsgálatra, arra, hogy önmagunkba forduljunk, és egy kicsit az igazán lényeges dolgokra koncentráljunk életünkben. És talán egy kicsit meglepő, hogy amikor advent első vasárnapját üljük, akkor milyen szentírási részeket ad elénk az egyház, hiszen nem nagyon hallunk benne keresztelő Szent Jánosról és az ő ige hirdetéséről, nem nagyon hallunk még a karácsony üzenetének a megfogalmazásáról, hanem sokkal inkább, szinte azt se tudjuk, hogy hogyan kerül ide ez a téma, azt mondja az evangélium, hogy Jézus az utolsó ítéletről és a világ végéről tanít bennünket. Testvéreim, nem véletlen a szentírási részeknek ez az összeválogatása az Anya Szent Egyház részéről, hiszen az adventnek kettős üzenete és kettős mondani valója van. Egyrészt a karácsonyra felkészítő időszak, amelyben visszaemlékezünk azokra az évezredekre, amikor Izrael népe és a világ várta az üdvözítőnek az eljövetelét, a megszületését, de azt is tudjuk, hogy ez már bekövetkezett. Az Úr Jézus születését mi már nem várjuk, mert ez már megtörtént, Jézus itt volt, megélte azt a föld életet, amit a mennyei atya reábízott, befejezte az emberiség megváltásának a művét, és visszatért a mennyei atya dicsőségébe. De van egy másik eljövetel, egy második eljövetel, aminek viszont a várakozásában él az egész világ, és az nem más, mint Krisztus második eljövetele. Ezért az adventi időnek a kezdetén az egyház sokkal inkább erre a második eljövetelre helyezi a hangsúlyt, felhívva figyelmünket arra, hogy igazán keressük azt, ami örökké való és örökké tartó az életünkben. Ezért hallunk ma erről a második eljövetelről, ami nem újdonság számunkra, hiszen amikor a hitvallást elimádkozzuk, az Anya Szent Egyházunknak az egyik legősi imádságát, amely azzal a szóval kezdődik, hogy hiszek egy Istenben, ezt fogjuk tenni a mai szentmisén, akkor mindazt, amit abban az imádságban elmondunk, azt hisszük és valljuk. És ebben az imádságban a következőt mondjuk az Úrról, hogy fölment a mennybe, ott ül a mindenható Atya Isten jobbján, de onnan jön el ítélni élőket és holtakat. Ez a második eljövetel tehát össze van kapcsolva az ítélettel, és erről hallunk a mai szentírási részekben. De bár előre vetítem elmélkedésünkben azt, hogy nem azért teszi ezt az Úr, hogy
rettegésben tartson bennünket, vagy megijesszen, és egy olyan állandó feszültségben éljünk, hogy jaj Istenem, mikor fog ez bekövetkezni? Ezek a borzasztó jelek, amikor itt hallunk a mai Szent Evangéliumban. Amikor azt mondja, hogy jelek lesznek a napban, a holdban és a csillagokban. Amikor azt mondja, hogy a földön kétségbe esett rettegés támad. A tenger zúgása, a hullámok háborgása miatt. Amikor azt mondja, hogy az emberek megtermelnek a rémülettől, miközben várják, hogy mi történik a világgal. Az Úr Jézus második eljöveteléről nem csak itt olvashatunk, vannak más szentírási részek az Új Szövetségben is, és az Ószövetségben is, amik már előre jelzik ezt. Az Új Szövetségben, ha visszaemlékezünk és föllapozzuk az apostolok cselekedeteinek könyvét, és ott elolvassuk az Úr Jézus mennybe menetelével kapcsolatos eseményeket, akkor ott azt írja az írás, hogy az apostolok állnak, csodálkoznak és szemmel követik az Urat, aki fölemelkedik és egy felhő eltakarja, és amint ott csodálkoznak, egyszer csak megjelenik két fehér ruhába öltözött férfi, két angyal, és azt mondja az apostoloknak, mit álltok itt égre emelt tekintettel, galileai férfiak? Ez a Jézus, aki ma a szemetek láttára fölemelkedett, úgy jön el ismét újra, ahogy ma itt hagyta ezt a világot. Vagy ahogyan hallottuk ma Jeremiás prófétának már a jövendőlését, amelyben azt mondja, igaz sarjat támasztok, aki jogot és igazságot teremt az országban. Vagy ha Dániel próféta könyvét olvassuk, az ószövetségi apokaliptikának talán legszebb példáját, akkor ott azt olvassuk, hogy az emberfia az ég felhőjén érkezik erre a világra, és ez lesz az ítélet, a világ történelmet lezáró eseménye az Úrra. Azonban megint csak nem azt akarja, hogy ezzel rettegésben tartson bennünket. Mert amikor ezeket a jeleket olvassuk, akkor nem annyira szó szerint kell értelmezni ezt, mint megint csak az ószövetségi embernek az apokaliptikus képeivel, ami egyet jelent számunkra, hogy az Úr Jézusnak a hatalma az sokkal nagyobb, mint e világ. Amikor azt mondja, hogy e világnak az mindenséget összetartó erői megrendülnek. Az ember szinte stabilnak és állandónak gondolja ezt a világot. Az ószövetségi ember rácsodálkozik, és azt mondja, hogy az Isten szilárd alapot vetett a földnek. És amikor azt mondja, hogy mindez majd megrendül, összeomlik, akkor ezzel azt akarja jelezni, hogy az Isten hatalma minden fölött van. És ebben a világban bármilyen gyönyörű is legyen. Hiszen a világ, ami körülvesz bennünk, egy gyönyörű és csodálatos, mert Istennek a nagyságát, a jóságát, a szeretetét tükrözi, Istennek a jelenlétét és a gondoskodását szüntelenül elénk vetíti, de ez sem állandó, mert Isten messze is magasan fölötte áll ennek a világnak, hiszen mindezt ő hozta létre. Mindez őt dicsőíti, de Istennek a hatalma sokkal nagyobb. És semmi sem állandó ezen a világon, ahogyan hallottuk nemrég, amikor az Úr azt mondja, hogy ég és föld elmúlnak, de az én szavaim, az én igéim, az én beszédeim, azok nem múlnak el soha. És ma is arra akar utalni, hogy igen, a világ halad valamerre, ahogyan az egyik teológus a múlt század elején is kifejezte, hogy halad a beteljesedés felé, Krisztus felé. És abban a Krisztusban fogja majd megkapni az Isten gyermekségnek a teljességét. Ez a világ most még vajudik, ahogyan a Szent Pál apostol is mondja, hogy vajudik és várja az Isten fiainak, az Isten gyermekeinek a beteljesülését, ami majd Istennél és Istenben fog megvalósulni. És ez a világ fölött áll az Úr Jézus Krisztus, aki mikor ezek megtörténnek, akkor azt mondja, hogy meglátjátok az ember fiát, amint eljön nagy hatalommal és dicsőséggel. Az első eljövetele Krisztusnak rejtett volt és csendes. Ott van a betlehemi pusztában, betlehemi városban, szinte senki sem vett róla a tudomást, csak az a néhány pásztor, akinek az angyal bejelentette, hogy ma született a megváltó Dávid városában. Krisztus második eljövetele egészen más lesz. Ott majd mindenki látja és tudomásul veszi, hogy az ég felhőjén érkezik a leghatalmasabb és legnagyobb Isten, akinek a fia megváltott bennünket, és aki ítélni fog élőket és holtakat. De ott van az a biztató ige, amikor azt mondja, amikor mindez beteljesedik, akkor nézzetek fel, és emeljétek föl fejeteket, mert elérkezett megváltástok. Vagyis
azon testvérek számára, akik várják az Urat, akik lelküknek a mécsesét készen tartják, és lelkük mécsesének égő állapotával várják őt, nem ítéletet hoz, hanem örömteli találkozást. Ezért van ez a testvéri figyelmeztetés, ez az atyai gondoskodás, amivel az Úr Jézus ma a mi lelkünknek az örök sorsára gondolva figyelmeztet bennünket, hogy ember, egy életet kaptál az Istentől. Ebben az életben felelősséggel tartozol mindaz iránt, amit megint csak ajándékul kaptál az Úrtól, és ember, ami a legfontosabb, hogy oda kell állj majd Isten ítélőszék elé, hogy számot adj arról, amit tettél vagy nem tettél ebben az életben. És az Úr Jézus gondolva mi örök sorsunkra és örök életünkre mondja ezt a figyelmeztetést, hogy vigyázzatok. Mint ahogyan egy szülő, aki a gyermeke iránti szeretettől vezetve figyelmezteti a gyermekét, hogy vigyázz, ne tedd ezt, vagy ne tedd azt. Nem azért, mert rosszat akar neki, hanem pontosan azért, mert a javát akarja. És az Úr Jézus tudja, hogy elnehezedhet a szívünk, hogy ma mondja az ige, hogy el ne nehezedjék szívetek tobzódásban, részegeskedésben, evilági gondokban, ezért vigyázzatok. Mert ott van a kísértő, aki már az első embert is rászette ott a paradicsomban, és Isten ellen fordította, és a bűnre csábította, és aki ott van mellettünk szüntelenül, hiszen az apostol mit mond? A sátán, mint ordító oroszlán, ott jár körülöttünk, és keresi, kit nyeljen el. Erősen álljatok ellen neki a hitben. Tehát ezért mondja testvéri figyelmeztetésként, hogy vigyázzatok. Vagy olyan Pál apostol ma olyan gyönyörű mondatot hallottunk a Tesszalonikiakhoz írott első leveléből, amikor azt mondja, tegye álhatatossá szíveteket, hogy fedhetetlen szentségben állhassatok Istenünk és Atyánk elé, amikor a mi Úrunk Jézus majd eljön összes szentjének kíséretében. És ezt a javunkra mondja, nem akárunkra. Hogy biztosítsuk az örök üdvösségünket, rajtunk áll vagy múlik. Testvéreim, mint ahogy a Mózes ott a pusztában olvasuk a második törvénykönyvben, hogy kiállítja, vagy maga elé állítja az egész népet, és azt mondja, hogy ma hallottátok az Isten szavát, és elétek tárom a halált és az életet. Elétek tárom az áldást és az átkot, és azt mondja, hogy választ az életet. Isten népe, választ az életet. Rajtunk múlik, és tőlünk függ, hogy az életet vagy a halált választjuk. Hogy az a találkozás az Úr Jézus Krisztussal, ami elkerülhetetlen, mert figyelmeztet bennünket a mai ége az életünknek a mulandóságára és a végére, aminek a végén biztos, hogy oda kell álljunk az Úr elé. De nem mindegy, hogy mit fogunk majd hallani, és milyen fogunk majd találkozni. Nem mindegy, hogy az üdvözültek között leszünk egy örökkivalóságon át, szemlélve Istennek a boldogságot adó arcát, vagy a kárhozottak leszünk kitaszítva, és eltaszítva Isten trónusától. Ezért figyelmeztet, vigyázzatok. És ezért olyan csodálatos, hogy amikor ma advent első vasárnapjával egy új egyház évet kezdünk. Érzékeljük a különbséget, van polgári év és van egyházi év. Polgári évnek a kezdetét tudjuk, hogy mikor van január 1-én, advent első vasárnapja az egyház évnek a kezdete. És olyan csodálatos, hogy amikor egy új évet kezdünk, akkor nem mulatozásra hív bennünket, hanem azt mondja, hogy nézzetek a szívetekbe. Vesetek számot az életetekkel, az idő telik, az élet mulandó, vigyázzatok. Vigyázzatok, nehogy készületlenül találjon benneteket az a nap, amikor Isten elé kell álljatok. Virrasszatok és imádkozzatok szüntelenül, hogy megállhassatok az ember fia színe előtt. Igen, és hozzá tartozik ez is az adventi időszakhoz. Hiszen, ha ebből indulunk ki, akkor tudjuk és látjuk, hogy az embernek az egész élete advent, nem csak ez a négy vasárnap, ami megelőzi a karácsonyi szent ünnepet, hanem az egész élet, az Úrra való várakozás, az egész élet virrasztás, az egész élet imádság, az egész élet együttműködés az Isten kegyelmével, az Isten jó szándékával, hiszen Isten azt akarja, hogy minden ember üdvözüljön, és az igazság ismeretére jusson. Testvéreim, így adunk hálát a mai ünnepen ezért a nagy meghívásért, ezért az isteni segítségért. És így kérjük, hogy valóban az igével gyarapítson és gazdagítson minket is az Úr egymás iránti szeretetben, ebben az adventi időszakban. Hogy tegye álhatatossá szívünket,
hogy meglássuk, mi az, ami igazán szükséges, mi az, ami igazán fontos, mi az, ami egyedül szükséges, és ami az örök élethez segít bennünket. És mindig azt válasszuk, azt tegyük, amit az Isten kér tőlünk, mert akkor lesz életünk, nem csak itt ezen a földön, hanem az örökké valóságban is. Így kérjük azt a kegyelmet, hogy valóban készek legyünk, hogy a szívünk el ne nehezedjék, hogy ne a kísértőre hallgassunk, hanem az Úr szelíd hangjára, és így imádkozva, virrasztva megállhassunk az ember fia szín előtt. És ez a fényesség, amit ma látunk itt az adventi koszorún, és amely napról napra és hétről hétre növekszik majd, amikor egyre több gyertyát gyújtunk meg, ez a fényesség és ennek a növekedése jelezze a mi lelkünkben is az Isten fényének a befogadását, a jelenlétét, hiszen ti vagytok a világ világossága, és a hegyen épült város nem lehet elrejteni. Adja az Úr, hogy ennek tudatában legyünk, és így vigyázzunk és örködjünk saját magunk és a ránk bízottak örök üdvössége, örök élete fölött. Amen. Hiszek az egy Istenben, minden ható Atyában, meg is szülnek, minden láthatónak és láthatatlannak teremtőjében. Hiszek az egy Úrban, Jézus Krisztusban, Isten egyszülött fiában, aki az Atyától született, az idő kezdete előtt. Isten az Istentől, világosság a világosságtól, valóságos Isten a valóságos Istentől. Született, de nem teremtmény, az Atyával egy lényegű, és minden általal meg. Éltünk emberekért, a mi üdvösségünkért, leszállunk a mennyből. Megtestesült a Szentlélek erejéből, Szűz Máriától és emberré lett. Pontius Pilátus alatt jöttünk keresztre feszítették, Irván szenvedett és eltemették. Harmadnapra föltámadott, az írások szerint fölment a mennybe, ott ül az Atyának jobbján, de újra eljött dicsőségben. És országának nem lesz vége. Hiszek a Szent Lélekben, Urunkban és Szirtetőnkben, aki az Atyától és a Fiútól származik. Aki Fiú imádunk és dicsőjünk, mint az Atyát és a Fiút. Ő szólt a proféták szavában, apostoli anyaszentek házban, vallom az egyenlőséget, a bűnök bocsánatára. Várva voltak föltámadását, és az eljövendő örök életet adnánk. Az új egyházi év kezdetén forduljunk testvéreim mennyei Atyánkhoz, és kérjük, hogy megváltásunk eseményeit ünnepelve részesüljünk Isten kegyelmi ajándékaiban. Add, hogy a hívek karácsonyra készülve kegyelmet segítségével megújítsák életüket. Kérünk téged, hallgass meg minket! Segítsd a népek vezetőit, hogy eredményesen szolgálják a békét és az egyetértést az egész világon. Kérünk téged, hallgass meg minket! Add, hogy a betegeknek és a szenvedőknek vigasztalást adjon Jézus eljövetelének várása. Kérünk téged, hallgass meg minket!
elhunyt testvéreinknek pedig teljesíts sóvárgó vágyakozását, és részesít őket szent színed látásában. Kérünk téged, hallgass meg minket! Urunk Istenünk, gyermeki bizalommal könyörgünk hozzád, töltsd el szívünket kegyelmed fényével, hogy így méltók lehessünk a karácsony örömére és békéjére Krisztus a mi Urunk által. Amen. Imádkozzatok testvéreim, hogy áldozatunk kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Fogadja el az Úr kezedből az áldozatot, nevének dicséretére és dicsőségére, mindannyiunk és az egész Anya Szent Egyház javára. Kérünk Istenünk, fogadd el adományainkat, amelyeket jó téteményeidből felajánlunk, hogy buzgó lélekkel bemutatott áldozatunk nyerjen örök jutalmat a mennyben, Krisztus a mi Urunk által. Amen. Az Úr legyen veletek. És veletek. Emeljük föl szívünket. Valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk néked. Mi Urunk, szentséges Atyánk, mindenható örök Isten, Krisztus a mi Urunk által. Ő első eljövetelekor magát megalázva testet öltött, teljesítette a kezdettől fogva neki rendelt küldetést, és megnyitotta számunkra az örök üdvösség útját, hogy amikor dicsőséges fényben újra eljön, látható valóságban nyerjük el, amit most ígéretében bízva várunk. És ezért mi is, miként az angyalok és fő angyalok, a trónot körül álló hatalmas égi szellemek, és minden seregek a mennyben, a te dicsőséget himnuszát zengjük, és velük együtt, vég nélkül énekeljük. Oh,
dicsőít téged alkotásod, az egész teremtett világ. Mert fiad, a mi Urunk Jézus Krisztus által a Szentlélek erejével éltetsz és megszentelsz mindent, és népet gyűjtesz magad köré szüntelen, hogy napkelettől napnyugatig tiszta áldozatot mutasson be neked. Kérve kérünk tehát Istenünk, a Szentlélek által szentel meg áldozati adományunkat, hogy teste és vére legyen fiadnak, a mi Urunk Jézus Krisztusnak, akinek rendelése szerint ezeket a szent titkokat ünnepeljük. Ő ugyanis azon az éjszakán, amelyen elárultatott. Kezébe vette a kenyeret, és neked hálát adva áldást mondott, megtörte, majd tanítványainak adta és így szólt. Vegyétek, és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. A vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet, és neked hálát adva áldást mondott, majd tanítványainak adta és így szólt. Vegyétek, és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek, és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka. Halálunkat hirdetjük, Urunk, és hittel valljuk föl támadásodat, amivel nem jössz. Annak emlékét ünnepeljük tehát, Istenünk, hogy fiad üdvösségünkért szenvedett, csodálatosan feltámadt. Fölment a mennybe, és második eljövetelét várva, hálás szívvel felajánljuk neked ezt az élő és szent áldozatot. Tekints kérünk egyházad áldozati adományára, ismerd föl benne fiad áldozatát, amely által kiengesztelődni akartál. Add, hogy mi, akik az ő testét és vérét magunkhoz vesszük, szent lelkével eltelve egy test és egy lélek legyünk Krisztusban. Ő tegyen minket neked szentelt örök áldozattá, hogy elnyerhessük az örökséget választottaiddal, elsősorban Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Szent Józseffel az ő jegyesével, Szent apostolaiddal, a dicsőséges vértanúkkal és minden szenttel együtt. Az ő közben járásunkban bízva reméljük, hogy mindenkor megsegítesz minket. Kérünk Istenünk, hogy engesztelő áldozatunk hozzon az egész világnak békét és üdvösséget. Erősítsd meg hitben és szeretetben, földi zarándok útját járó egyházadat, szolgálat Ferenc pápánkat és Antal püspökünket, a püspökök testületét, a papságot és egész megváltott népedet. Teljesítsd kegyesen házad népe kéréseit, hiszen te akartad, hogy színed elé álljunk. Jóságos atyám, vondd magadhoz irgalmasan a világon szétszóródott valamennyi gyermekedet. Elhunyt testvéreinket pedig is mindazokat, akik a te kegyelmedben költöztek el ebből a világból, fogadd be jóságosan országodba, ahol reményünk szerint dicsőségedben velük együtt mi is örökre gazdagon részesülünk, Krisztus Urunk által, mert általa árasztod el minden jóval a világot. Ő általa, ő vele és ő benne, a Tiéd mindenható Atya Isten, a Szent Lélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség, mind örökkön örökké. Üdvözítünk parancsára, és isteni tanítása szerint, így imádkozunk. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved.
adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk. Még reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljötti. Mert én az ország, a hatalom és a dicsőség, mindörökké, amen. Urunk Jézus Krisztus, te azt mondottad apostolaidnak, békességet hagyok rátok, az én békémet adom nektek. Ne vétkeinket nézzed, hanem egyházat hitét. Őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. Köszöntsétek egymást a béke jelével. Legyen békesség köztünk mindenkor. Asztalához Jézus, az Isten báránya. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjj, hanem csak egy szóval mond, és meggyógyul az én lelkem. Thank you.
bűneinket, szentelj meg engem, Krisztus teste, üdvözíts engem, Krisztus vére, ihlesd meg engem, Krisztus oldalából kifolyó víz, most tisztálja engem, Krisztus szenvedése, erősíts engem, ó Jézus Krisztus, hallgass meg engem, ne engedd, hogy elszakadjak tőle, a gonosz ellenségtől oldalmazz engem, halálom óráján hív magadhoz engem, hogy szenteiddel dicsérjenek téged, mindörökkön örökké. Amen. Könyörögjünk! Kérünk Istenünk, szolgáljon javunkra ez a közösségben bemutatott áldozat, amelyel már mostani mulandó életünkben megtanítasz arra, hogy az égieket szeressük és az örökkévalókhoz ragaszkodjunk, Krisztus, a mi Urunk által. Szeretettel hirdetem a kedves testvéreknek, a közelmi szentmisénk itt a kápolnában 2 hét múlva lesz, déli 12 órakor. Minden kedves testvéremnek és családtagjaitoknak, és minden kedves tévénézőnek, akik a televízió képernyőin keresztül csatlakoztak hozzánk, és kezdték meg velünk ezt az adventi szent időt, kívánom, hogy valóban Krisztus békéje töltse el a ti szíveteket, valóban minden kegyelmet felhasználjatok, minden kegyelemmel együtt működjetek, és az adventi szent idő és várakozás mindannyiunk szívébe hozza meg az Úr Jézusnak az örömét, az Úr Jézusnak a lelkesedését, az Úr Jézusnak a mennyei atya és embertársaink iránt való szeretetét. Így kérem mindannyiunkra, egész közösségünkre itt úton, és minden egyes kedves testvéremre, akik a televízió képernyőjén keresztül velünk együtt imádkoznak az Úristen megerősítő és megtartó áldását. Az Úr legyen veletek! A mindenható és irgalmas Isten, akinek egyszülött fiáról hittel valljátok, hogy eljött közénk, és várjátok, hogy újra eljön az idők végén, szenteljen meg titeket eljövetelének fényességével, és árassza rátok gazdagon áldását. Adja meg nektek, hogy a földi élet küzdelmei között állhatatosak maradjatok a hitben, örvendezők a reménységben és tevékenyek a szeretetben. Ti, akik most megváltom, tesz szerinti eljövetelének szívből örvendezte, dicsőséges második eljövetele idején, nyerjétek el tőle az örök élet bőséges jutalmát. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szent Lélek. Amen. A Szent Mise véget ért, menjetek békével.